Sziasztok, Alma vagyok. És az igazság az, hogy rég beszéltünk. Sőt, nem hogy rég beszéltünk, de nagyon régen volt már billentyűzet tesztelős, vagy billentyűzet bemutatós videó. A legutóbbi ilyen videó, hogyha jól emlékszem, az a Red Dragon Dark Avenger volt, fogalmas is, hogy kell kiejteni, ami már szerintem legalább 1 vagy 2 éve történt, és azóta én nem is vásároltam másik billentyűzetet. No de az elmúlt hetekben, mert hogy nem napokban, az biztos, megkeresett a Banggood, hogy mi lenne, hogyha bemutatnám az egyik billentyűzetüket, és mondtam, hogy miért ne? Hát szeretek én billentyűzeteket tesztelni, és abból született ez a kis videó, amiben az Akko 3084 Bluetooth Wireless és vezetékes billentyűzetet, pontosan őt itt fogom nektek bemutatni. Még mielőtt belekezdenék ebbe az egész videóba, előre szeretném leszögezni, hogy ez egy elég különleges billentyűzet, úgyhogy ha valaki arra vágyik, hogy mondjuk billentyűzet választás előtt áll, és egy nagyon ilyen tök fasz, vagy gamer RGB billentyűzetet szeretne vásárolni, akkor azt már most mondom, hogy el is kattinthat, mert ez nem egy olyan billentyűzet, és ezzel nem bunkóskodni szeretnék, csak nem akarom, hogy feleslegesen végignézni, nem tudom hány percig a videót. Szóval, miről van itt szó? Az Akko billentyűzet egy 75%-os kiosztású billentyűzet, ami azt jelenti, hogy nincs rajta numerikus rész, és a többi gomb, az F1-től az F12-ig, a print screen, a pause, a delete és a home bele van sűrítve a billentyűzetnek a bal oldalában, és a felesleges kis üres részek, amely normál billentyűzeteken ott van, azok ki vannak véve, és egybe vannak tolva gyakorlatilag. Ezzel a megoldással kapunk egy mini kompakt billentyűzetet, viszont nem kell megválnunk az F gomboktól, a print screen-től, a home-től, a page up-tól, a page up-tól és a többi gombtól. A minimális picike hátulütője, hogy a jobb oldalon, hát egyrészt ugye a print screen és a többi gomb az rohadtul nem ugyanott van, mint a többi, másik részt pedig az Alt, a Control és az FN és a Shift, amik ugye jobb oldalon vannak, le van belőlük csípve egy kicsike. A Control, a Shift és az FN gombok kisebbek, mint egy átlag billentyűn, de hogyha hozzászokik az ember, akkor igazából nincsen ezzel probléma. Még mielőtt kitérnénk a billentyűzetre, a kinézetre, mi van a dobozban és a többi, szeretnék rá kitérni, hogy itt nem egy olcsó eszközről van szó. Nagyjából 28 és 30 000 forint között ugrál az ára. Azt a minőséget, amit képvisel, az alapján én azt tudom mondani, hogy megértem, miért kérnek el ennyit, de az ember, hogyha azt mondja, hogy 30 000 forintot kiadok egy billentyűzetért, egy számomra ismeretlen márkára, amely világ másik végéről jön, megszívja a fogát és végig gondolja, és inkább felmegy a magyar árukeresőre, és végig görgeti azt. No de én szerintem, hogyha belföldön keresünk egy olyan billentyűzetet, ami egyrészt vezetékes és vezeték nélküli, kompakt, nem annyira kompakt, hogy levágjuk az összes gombot, csak 75%-os, minőségi switchek vannak benne, minőségi anyagból van összerakva, hát akkor már viszont megfontolandó ez az Akko billentyűzet. Néztem az Akkónak a weboldalát, én sem ismertem ezt a márkát, de abból kiindulva, hogy a weboldalukon nem csak billentyűzeteket, hanem keycapeket, switcheket, nyáklapokat, nem biztos, hogy ez a nyáklap erre a megfelelő szó, szóval tudjátok, maga a mechanikai lap, amiben ülnek a switchek, szóval azokat is árulnak, elég változatos a palettájuk. No de, megnézzük, mi van a dobozba. Előtte szeretném elmondani, hogy ez a termék, ami hozzám érkezett, a Gateron White switchekkel van felszerelve. Ez annyit akar, a Gateron az egy másik fajta switch, mint az Outemu, és más, mint a Cherry. Ugye a Cherry az eredeti, a többi elvileg már csak egy utána más volt. Nem is más volt a Cherrynek, valahogy lejárt a licenszelés, aztán a többi gyártó már hivatalosan is tud a switchet csinálni. A Gateron az olyasmi, mint az Outemu, egy picit különbözik, a nagyon hozzáértők meg tudják különböztetni a két switch közötti különbséget, én nem vagyok, az nem tudom megkülönböztetni, számomra mindkettő kényelmes, az Outemu és a Gateron is. Azt tudom, hogy az Outemu switch-eim így idő után elkezdtek bedögleni, hát meglátjuk, hogy a Gateron mennyire lesz időtálló. Annyit érdemes tudni erről a Gateron White switchről, hogy ez gyakorlatilag egy teljesen olyan, mint egy piros switch. Csak míg a piros switchnek 45 g lenyomás kell ahhoz, hogy érzékeljen, addig a Gateron White-nak, szóval a fehér switchnek csak 35 g kell. Megmondom őszintén, ez már nekem egy kicsit sok, mármint úgy sok, hogy gyakorlatilag már az ujjam súlyától lemegy a gomb. Már attól, hogy csak így ráterítem, néha lemegy a gomb, és mondjuk azt veszem észre, hogy benne vagyok egy játékban, és a karakterem csak így megy el jobbra. Ami, hogyha megszokja az ember, akkor nem vészes, hogy ne tartsuk teljesen így rá kezünket, mert a pirosnál is lemegy, de nem olyan könnyen,
de lényegtelen, hozzá lehet szokni. Ezt a többi gyártó speed switchnek hívja, a billentyűzet kinézete nagyon megosztó. Miért? Szürke borítással van az egész, és kapunk hozzá színes kékepeket. Ezt a szürke színkombinációt, ahogy olvastam a weboldalukon, egy művész ihlette, és több ilyen gyártó is van a piacon, aki ezekkel a színkombinációkkal dolgozik. Ezekre a szürke és fehérekre én annyit tudok mondani, itt most mutatom felétek, hogy egy kicsit nekem arra asszociál, amik régen voltak billentyűzetek a számítógépekhez, tudjátok, aminek ugyanilyen sárgás, szürkés, gombék voltak, és azt szerették volna tükrözni, de a weboldal leírásuk szerint, mert van egyébként másfajta billentyűzetek is, RGB és jobban átlátszó és a többi. Nem tudom pontosan a nevét, egy művész ihlette szürke és fehér színkombinációkat használnak, és így alakult meg ez a billentyűzet. Szóval a dobozban egyrészt megkapjuk magát a billentyűzetet, kapunk egy elég vaskos USB Type-C kábelt, amely az egyik oldalon egy Type-C, a másik oldalon pedig egy sima USB-A, azt hiszem USB-A, nem akarok hülyeséget mondani. Ez az USB kábel egy akkológós fehér fonattal van bevonva. Kapunk benne pár extra kékepet, lilákat, ez már szerintem nem az a művészhez tartozik, ez már csak az akkónak szerintem a sajátossága, de nem akarok hülyeséget mondani. Kapunk hozzá egy csomag lila kékepet, kapunk hozzá egy csomag kék kékepet, kapunk hozzá egy keykép removert, ugye ez a switch tetején található gombnak a leszedésére alkalmas, és mást nem. Na most, ugyebár mondottam azt, hogy a billentyűzet használható vezetékes és vezeték nélküli módban is. Vezetékes módon egyszerű, mint az egyszerű, bedugjuk az USB-C-t a billentyűzetbe, az USB másik végét a számítóba, és már megy is a billentyűzet. Vannak különböző gombkombinációk az FN-nel, nem akarom végsorolni, lehet makrót felvenni, multimédia gombok, böngésző megnyitás, meg a fele tudja, ez mind megtalálható ezen az eszközön is, ugyanúgy, mint a nagy billentyűzeteken, ahol rá van érve, közben bekapcsolt a telefonon, már rá van csatlakoztatva, csak nem látjuk rajta a billentyűzetem, szóval mindenképpen itt, most ebben az esetben, amit amúgy kiskönyvet el szoktunk dobni, itt nagyon érdemes, sőt nem, hogy érdemes, kötelező elolvasni, mert csak így fogunk rájönni az FN gombnak a rejtelmeire. Ha pedig Bluetooth módba szeretnénk használni, akkor a hátulján láthatok egy on és egy off kapcsolót, csak nem tudom, hova nyúljak, mert fordítva van a kamera, egy on és egy off kapcsolót. Hogyha ezt bekapcsoljuk, a billentyűzet átlép párosítás módba. A párosítás módban be kell neki adnunk azt, hogy melyikre szeretnénk a 4 lehetőség közül bebindelni az adott eszközt, mert 4 eszközt van fixen lehetőségünk rácsatlakoztatni, mármint úgy rácsatlakoztatni, hogy ugye elmentetni, hogy azokat tudja és ismerje, és elfogadja párosítás nélkül a továbbiakban. Ez az FNQWER, vagy az ERTY, vagyis itt az E. Nem, azért soroltam fel kétszer, már nem vagyok benne biztos, mert elolvastam én is nyilván a teszt céljából, de már nem emlékszem pontosan, hogy melyik. Onnantól, hogy lenyomtuk az például az FN-et, az 100% hogy fixen az egyik, mert a telefonom is most azzal van rácsatlakozva, akkor már csak párosítani kell az adott eszközhöz, működik Machez, át is lehet kapcsolni Mac kiosztásra, telefonhoz, tablethez, bármire gyakorlatilag, ami Bluetooth-ban képes kezelni, vagy amire gyakorlatilag Bluetooth-a képes csatlakozni. Hogyha a számítógépünkben van egy Bluetooth, USB és Bluetooth, vagy alapból egy Bluetooth vevő az alaplapon, nincs is olyan alaplap szerintem, nem? Na mindegy, ha valahogy belekókányolunk a számítógépünkbe egy Bluetooth vevőt, akkor a számítógépünkön is tudjuk vezeték nélkül használni. Én ezt a módot még nem próbáltam, mert nincs rá lehetőségem. Azt, hogy miért nem Bluetooth módban használni, azt most láthatjátok. Ha minden igaz, akkor ebben a videóban láthatjátok a billentyűzetnek a Bluetooth mód funkciójának a kipróbálását. Jelen pillanatban be van kapcsolva a billentyűzet kábel nélkül, és a párosításra vár, hogyha minden jól működik. Bekapcsoljuk a telefonon a Bluetooth-ot, és megkeressük a billentyűzetet. Elérhető eszközök, akkor 3084 Bluetooth 1. Párosítjuk, ha minden igaz. És a billentyű be is fejezte a villogást, azaz párosítva lett az eszköz a telefonhoz. Bejöttük a Samsung Note-ba, és indítunk egy új feljegyzést. A telefon láthatóan tökéletesen kezeli a billentyűzetet, annyivel egyetlen problémával,
hogy angol kiosztásként kezeli, és nem tudom, hogy át lehet állítani, ugyebár úgy, mint a Windowson belül. Ha például egy altabot nyomunk, akkor tudunk az alkalmazások között váltogatni, mint a Windowsba, és vannak még ehhez hasonló billentyűzet kombinációk, de azokat meg kell nézni a kis könyvében. Szóval, körülbelül 30 másodperc kiadás után megnéztem a telefonban, hogy hol kell átállítani a nyelvezetet. Hogyha belemegyünk a fizikai billentyűzeti beállításokba, mint ugyebár a felső sávban tudunk rá kattintani a Bluetooth eszközöknél, akkor lesz egy olyan, hogy fizikai billentyűzet, és látjuk a billentyűzetünk nevét, az Akku 3084 Bluetooth kötőjel egyet. És hogyha kiválasztottam a Gboardon belül, mivel nekem a Gboard alapértelmezett billentyűzet, és nem Samsung billentyűzet, magyar nyelvet, így most már látjátok, altabbal át is tudunk menni. Akkor, ha minden igaz, most már kezdeni fogja az ékezeteket, és az Y és az E is megfelelő helyen lesz. Kontrollal kijelöljük az egészet, kitöröljük, és beírjuk, hogy tudunk vele emojit írni, felkiált vele, minden működik, rendes magyar kiosztása, csak el kell állítani a telefonon belül. Altabban tudunk ide-oda váltogatni, nem tudom, hogy még őszintén megmondjam, milyen billentyűk vannak. A Windows gombban bejön az asszisztens, amit köszönjük, nem kérünk. Úgyhogy ez itt a telefonos megoldás. Szóval térjünk rá az anyaghasználatra és az alapvető kinézetre, és még plusz egy extra tulajdonságra. Az eszközben egy 1700 mAh akkumulátor található, amit ugye már a számítógépen USB-C-n keresztül tudunk tölteni. Nem tudom, hogy lehet-e hálózatra tölteni, rendes hálózatra tölteni. Gondolom nyilván evidens, hogy kapna áramot, de nem tudom, hogy egészséges lenne a billentyűzetnek. Az biztos, hogy számítógépen keresztül lehet tölteni. Nem tudom, hogy lehet-e hálózatról tölteni. Nem is mondok rá semmit, mert nem szívesen próbálnám meg. Az egész eszköz műanyag. Alul, oldalt, fölül és a switchek. Az akkumulátornak köszönhetően elég jó súlya van magának az eszköznek. Nem tudom, hogy akkumulátor nélkül mennyire lenne súlya, de emiatt a súly miatt egy extra prémium érzetet érezhetünk, mert nem tudom, hogy nyilván, hogy pontosan mennyi anyag van az eszközben, de ez eléggé felpimpeli ez a plusz súlya billentyűzetet. Alul és oldalt is elég vastag, durva műanyagról van szó, szóval nem ez a vékony kis szar, ami elhajlik, nem sorjás, nem lehet meghajlítani, nem recseg meg ropog össze-vissza, hanem tényleg viccen kívül nagyon komoly minőséget képvisel. Én azt hittem, hogy valamilyen kínai vacak lesz, de nem. A hátulján, a billentyűzetnek az alján mindenhol csúszásgátlók vannak, bal oldalt lent, jobb oldalt lent, teljesen legfelül mind a két oldalon, magasságállító két fokozatban nyitható, kicsi és magas állapotban, és ami az érdekessége, hogy a legnagyobb állapotban is van rajta csúszásgátló, és a kicsi állapotban is van rajta csúszásgátló. Én megpróbáltam arrébb tolni, akármilyen úton-módon, hogyha rárakom az asztalra. Hát rárakom az asztalra, és a billentyűt elkezdem mozgatni, akkor ez történik. Nem tudom, hogy látjátok, hogy mozog a kamera, de ez történik. Szóval, ugye, mint mondottam, ez ennek a konkrét típusnak a sajátossága, ez a szürke, fehér, vajszínűs, kékes-lilás kombináció. Na de, most megmutatok nektek egy képet. Kilevettem az egyik billentyűsapkát, nem tudom, hogy ez a magyar megnevezése. Levettem az egyik billentyűsapkát, és ráraktam a Redragonét, a feketét. Látjátok, hogy ez egy teljesen normális háttérvilágítás, ugyanúgy megvan benne, mint a többi billentyűzetben az FN-Digital a 17 effekt, tud pulzálni, villogni, reaktív lenni, fényerőt állítani, minden megszokott világítási módot tud, de ugyebár ezeket a gombokat nem világítja át. Szóval, mint mondottam, ráraktam a Redragont, és ahogy láthattátok is a képen, ez egy rendes világítás. Hogy olyan billentyűsapkát rakunk rá, ami alapból úgy van kimarva, hogy LED ready legyen, LED ready, LED kompatibilis, akkor gond nélkül tökéletesen át fogja világítani, de ezen az eszközön azért világítanak konkrétan ilyen retardul ledek, itt a kéknél láthatjátok a legjobban, és azért van az, hogy van, ahol látszik az átvilágítás, van, ahol nem, van, ahol erősebb, van, ahol nem erősebb, mert ez egy gyakorlatilag, és
egy teljesen standard, sima, általános billentyűzetes sapkák. Nem, ezeket a sapkákat nem készítették fel arra, hogy átvilágítsák. Vannak kompromisszumai a billentyűzetnek, az egyszer már biztos, de én úgy gondolom, hogy ez már egy olyan szint, hogy itt inkább a minőséget kell figyelembe venni, mint sem az, hogy most csak egy színben világít, vagy az, hogy a billentyűzet gombok nem világítanak át. Nyilván azt mondaná az ember, hogy ha ma 30 000 forintért megveszem, akkor elvárom, hogy mindenhogy világítson, mert attól nem gamer, csak akkor gamer, ha RGB. Ha nem világít 16 minus színben, nem gamer. A kutya fáját. Így van. Vannak az akkugyártónak RGB-s és nem RGB-s megoldásai, átlátszó gombos és nem átlátszó gombos változatai. Hát ez most nem egy olyan billentyűzet. Nem tudom, hogy az akkumulátor meddig bírja, hogy őszinte legyek. Nem próbáltam ki, mert csak vezetékesen használtam. Most is ugyebár rá van kötve a telefonra. Látjátok, hogy ha nyomok egy gombot, akkor felvillan billentyű. A telefonnak a kijelzője, de nem is nyomattam tovább, mert össze-vissza nyomkodok vele mindent. Szóval én összességében azt tudom mondani, hogy az akku egy sokoldalú billentyűzet, olyan oldalról, hogy vezetékes és vezeték nélküli, minőséganyagokban van összerakva, cserélhetők rajta egy keycapek, a switch, nem tudom, hogy kiszedhető-e, és az a baj, hogy letesztelni sem tudom, mert a switch kiszedőm eltűnt, világít, sok kiegészítőt kapunk hozzá, és rendkívül kényelmes rajta gépelni. Ezt komolyan mondom. Nem fogok hazudni, körülbelül 5 napja van nálam a billentyűzet, és a mai napig előfordul az, sőt minden egyes percben előfordul az, hogy mellé nyúlok a jobb oldalon valahol a billentyűzetnek, de ez nem a billentyűzetnek a hibája. Akármilyen 75%-os billentyűzetet vennék, mellé nyúlnék, azért, mert én amióta az eszemet tudom, vagy teljes kiosztású, vagy csak numerikus rész nélkül billentyűzetet próbáltam. Nem tudom pontosan, hogy hívják most azt a billentyűzetet, Keyless Skyboard, azt hiszem, aminek nincs olyan numerikus része. Szóval a jobb kezemmel folyamatosan az Enter, a Shift-et, az A, E, Ö üt, mert mindegyiket lekezeli, mellé nyúlok és összekeverem, mert nem ehhez vagyok hozzászokva, de maga a gépelési élmény az mindent visszaad. Összességében én azt tudom mondani, hogy ha valaki jelenleg azon gondolkodik, hogy hibrid billentyűzetet vásároljon, ami működik vezeték és vezeték nélkül is, van rajta megkiosztás is, Androiddal is működik, gyakorlatilag szinte bármilyen eszközzel működik, tudjuk számítógéphez is használni, nagyjából egy nagy akkumulátor van benne, Type-C is, világít, fogjuk rá, hogy világít, mert egyébként maga a háttérvilágítás az tökéletesen látszódik a sötétben, csak nem világítja át rendesen. És azt látja, hogy a magyar piacon elég magasak az árak, és a magas árhoz képest vagy nem fog olyan minőséget kapni, vagy kevesebb lesz a kiegészítő, vagy valami hiányozni fog neki, akkor én mindenképpen meggondolnám ezt az akkót. Ez lett volna ez egy kis akku billentyűzet bemutató videó. Elfelejtettem említeni, hogy ne aggódjatok, van hangteszt, van benne írogatós rész, csak elfelejtettem mondani, hogy ne aggódjatok, az is van.
Hogyha esetleg abba gondolkodtok, hogy szeretnétek megvásárolni, akkor arra kérlek titeket, hogy a lenti linkben található, a leírásban található linkre kattintsatok rá, és azt tudom javasolni, hogyha megvásárláson gondolkodtok, akkor mindenképpen valami közeli országot választatok, mert hogyha Kínát választátok ki, akkor több hetet is várnatok kell a termékre. Én is megbeszélt időponton nagyjából 2-3 hét alatt kaptam meg nagyjából a billentyűzetet, ráadásul még a vám is fenntartotta, mert drágább volt egy 2 napig, már meghaladta az elvileges vámértéket, ami után már ellenőrizni kell, vagy hogy a fenében van ez. Szóval azt tudom javasolni, hogy a közelibb országokból vagy depókból kérjetek, nem kerül sokkal több egy pár dollárral, és sokkal hamarabb meg fogjátok kapni, és igen, nagyjából ennyi. Én köszönöm a figyelmet, hogyha felkeltette az érdeklődésed a billentyűzet, akkor mindenképpen kattints rá, arra kérek a leírásban található linkre, és köszönöm szépen a figyelmet. Alma voltam, sziasztok! Days pass and time is still ticking. My suspicion is that you won't actually listen. Trust me when I say I've been really here spitting. I got something to say about the government system. The money they making, the money they taking, the reason they hating. It's all Satan trying to set us apart by brand from the start. Who the fuck